Sziasztok, én Kori vagyok. Sziasztok, én Dél vagyok, és ebben a videóban most a KD Shopról és... A KD-s poszterről fogunk beszélni. Elsősorban, ugyebár hát a KD Shopban, KD Shop ugye indult egy hónapja. Kb. Vagy 2. Igen, és megkaptuk azt, hogy drága zsidók, köcsögök, nem, drága. És... Kicsit drága, igen. És... Nem mi árazzuk be őket, higgyétek el nekünk. Nem, az a baj, hogy a Let Micro csinálja ezt az egészet, és van egy limit, amit nekünk is meg kell adni, hogy a fölött kell eladni termékeket. Igen, tehát hogy nem tudunk, akkor már nekünk kéne fizetni a Let Micrónak, hogy olcsóbban tegyük. Nem tudunk lentebb menni nagyon sokkal, most kaptunk bónuszokat. Egy picit. Kaptunk, aztán lebírjuk bele faragni. A lényege az, hogy most itt a karácsony, és mivel mi sokan mondtátok, hogy karácsony hogy a karácsony fa alá így becsúsztatnátok egyet-kettőt. Ebben csak az a probléma, hogy karácsonyra már biztos, hogy nem ér oda bármit is rendeltek, hiszen ami ide ki van írva, azt láttam én ma a Let Micro oldalán, eddig nem is láttam. Nyilván ez a rengeteg rendelés miatt van. Szóval sajnos a karácsonyfa alá már nem fog odaérni, de egy kis csúszással január eleje felé már meg fogjátok kapni a megrendelt dolgokat, és természetesen ugyanúgy lesznek a leárazások, csak hát így ez van. Vagy már abba ünnepelnétek. Ja, az még jobb. És még ott van a fa alatt. KD-s búcsiba pontot kell, KD-s pólót. Igen, hogy ne reklámozzál már KD csapatot. Bocs. Köszönöm szépen. Tehát a lényeg az, hogy valamennyit megpróbálunk, nem csak megpróbálunk, hanem le is fogunk így faragni így az ünnepekre való tekintettel. Már ahogy ez a videó fenn van, már le vannak faragva az árak, és már lehet felmenni a webol. Lehet felmenni a Let Micróra és megrendelni az leírásban ott van a link, és lehet nézegetni több oldalon keresztül is, mert megkaptuk azt, hogy nem találta a terméket, pedig csak a másik oldalon volt, hát vannak ilyenek. Vannak. Igazából... Egy kis nyírjelzi, gondolom, vagy egy 1-es, 2-es szám. Igen. Az oldal átlépést. Megoldjátok. Tehát a lényeg, hogy nézőlődése fel, és másik téma. Szóval elérkeztünk a poszterekhez. Mekkora jó Black Flip motherfucker kombó volt. Tehát a lényeg az, hogy nem régen, egy fél éve, volt nekünk az egy KD csapatos poszteres ilyen cuccos kombónk, ami abból állt, hogy volt egy újságunk, amelyben el volt helyezve egy KD-s poszterez, ugyebár hát kifutott vásárlásra, és most újra bekerült a boltokba, viszont egy pack formájában, amelyben 4 újság található. DLC-vel együtt. DLC-vel együtt. Maga játék, és hozzá 3 DLC-t kapunk. Maga játék a vidám dolgok, hozzátartozik a vidám konyha DLC, és az alatta lévő vidám szókereső. És még? És még a... mi van mögötte? Vidám kódrejtvény, azt hiszem az van ide fölülre írva. Ugye? Jól van? Valami Valami ott. Kódfejtő. Vidám kódfejtő. Tehát ez egy vidám DLC. Tehát a lényeg az, hogy egy pack formájában újra kiment, és a lényeg, amit keresnetek kell, az a csomag alján lévő kis címke. 1500 forint helyett 500 forint. Igen, tehát így az összes újság árából lement bizonyos összeg, és a 2-es számú packet kell keresnetek. Még oda rá is van írva kisbetűvel, hogy KD csapatos poszter megtalálható benne, és valamint igen, logó. Megtalálható a logó. Igen, tehát ugye a logó, ami jelzés, tehát nem lesz nehéz megtalálni. A lényeg az, hogy újra kapható, tehát aki még nem szerezte be a KD csapatos posztert, az most beszerezheti. Ugyebár hát... egy pack formájában. Erről a poszterről beszélünk ugye már, amit már úgy láttok minden bizonyan régen. Ez, hogy a logó már lejárt, de... az lényegtelen. Ezen is. Többen egyébként szerintem többeteknek új lesz ez a dolog, szerintem többen nem tudtatok erről. Viszont most tudtok, és újra beszerezhető, és szerintem csak Magyarország területén, de külföldön is meg lehet próbálni. Postán is megtalálható, és ilyen hírlapárusító helyeken, mint például posta. Vagy ugye várhat állomáson. Vagy állomásokon. Vagy esetleg Tesco-ban is. Nem vagyunk ebben biztosak, de ha megnézitek, akkor lehetséges, hogy ott lesz. Ilyen nagyobb újságosoknál, Relay. Ja, igen, ott meg lehetséges. Meg nem tudjuk, ez hova fog kerülni. A lényeg, hogy ha keresitek, akkor minden bizonyan megtaláljátok. A készlet erejéig tart, és már most péntektől, nem tudom mikor kerül fel ez a videó, péntektől lehet majd kapni azt a packet. Hogyha még mondjuk péntek napján nem találjátok, akkor még keresétek tovább. Várjátok egy-két napot. Vagy kint van már, vagy nem találjátok. Igen, vagy már megvették az összeset, mert annyira szeretnek még. Na, szóval hát ez itt a szituáció. Valamint akár a fa alá is jó lehet, bár újságot nem inném, hogy ajándékoznátok, de
akár mondjuk egy ott van, nem az mondjuk mama biztos szeret rejtvényt fejteni, akár a vidám konyhában is vannak rejtvények. És szétosztjuk a családba DLC-k. Ja, odaadod mamának a vidám konyhát, és így ekkorába bekeretezed a legjobb sütőt, hogy mit akarsz a karácsonyi asztalon, mit szeretnél látni, és akkor egy enyhe mondjuk célzás. aznap nem hiszem, hogy már ezt meg lehet csinálni, amit akarsz, de... Gyorsan összedobja. Előbb megkapja ezt, előkarácsony. No, hát köszönjük szépen a figyelmet, ennyit szeretnénk volna elmondani. A vidám szív a legjobb gyógyír. Hogyha tetszett a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel, hogy csatlakozzatok a csapatba és irány a boltokba. Sziasztok! Sziasztok!